maga, amit úgy hívunk, hogy Magyarország, az nagyon szépen mutatkozott be ezen a területen nemzetközileg is. Már azt kell elhinni, hogy a szomszédomban éheznek, azt kell elhelyezni, hogy a szomszédomban gyógyszerhiány van, és azt kell elképzelni, hogy nem minden nap jut a kályhába berakni fát, vagy kinyitni a gázt. És hogyha ezt mondjuk a beállt felnőttnek ezt már nehéz elmondani, de valóban egy fiatal ember, egy fiatal hölgy erre nagyon fogékony. A saját életemből is vannak erre tapasztalatok. Tehát látom, hogyha azt mondják a gyerekeknek, hogy ma kimegyünk egy parkba, és virágokat fogunk ültetni, akkor ezt boldogan teszik. És nem azért, mert lógni lehet azon a napon, hanem tényleg mert látják a virágról, hogy ez szép, több virág még szebb, és akkor az egész környezet is valahogy átalakul ettől. Szebb lesz, élhetőbb lesz. És hogyha mondok egy nagy mondatot, talán nagyra is sikerül, megpróbálom az egy picit szűkíteni. Hogyha bennünk ez a sokféle indulat, ami mind zsigerbe jön, átmegy valahogy az agyunkból, átszűrjük, leszedjük belőle a fölösleget, a szottyot, a löttyöt, akkor egyszer csak ott lesz egy nagyon szép párlat, amit úgy hívnak, hogy szeretet. És abból már lehet építkezni. Szinte evangéliumi alapon, azt kell mondanom erre. Van egy ilyen kitartó makacs, mondhatnám én is debreceni vagyok, dacos és csökönyös szeretet. Ezt nem mi reformátusok találtunk fel, ezt mi átvettük, hála Istennek, van egy pár dolog, amit át is tudunk venni. Úgyhogy ebből azért sokat lehet építeni. Oda kell adni a gyereket. A gyerek ugyanúgy átveszi a gyűlöletet, mint a szeretetet, mind a kettőre nyitott, mert még ártatlan. És hogyha a szeretetet adjuk hamarabb, akkor nyilván abból fog élni. Ha a gyűlöletet, akkor meg abból. Hogyha maguk mellett még létrejön valamelyik, az is mi ügyünk lesz. Együtt, vagy mi ügyünk, nekem az ugyanazt jelenti, ha jó a cél. Mi együtt, hát marha jó a cél. Nagyon el van találva.